segítségünk jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Mennyei jó Atyánk, szívünket hozzád emeljük, Teremtő Istenünkhöz. Mert hiszük, hogy Te adtad az életet nem csak születésünktől, hanem akár a mai napon, akár az elmúlt órában. És adtad az életet azért, hogy itt legyünk ebben a közösségben, hogy áldjunk és magasztaljuk. Bűnbánattal valljuk meg előtted, Urunk, gyakran elfeledkezünk arról, hogy a Te teremtményeid vagyunk, és neked köszönhetjük mindent. Neked köszönhetjük az időt, a boldogságot, az örömöt, neked köszönhetjük a keresztútakat, a fájdalmakat, mert tudjuk, hogy mindeniken keresztül valamilyen üzenetet akarsz eljutatni hozzá. Hisszük, ha boldogok vagyunk. Akkor az azért jön ajándékként, mert el akarod mondani, ilyen az ember élet, amikor fogja az Isten kezét. De azt is nagyon jól tudjuk, hogy a keresztútak bánata pedig arról szól, hogy nem mindig tudunk odafigyelni talán, járjuk a magunk útjait, megbocsunk, ellenesünk. És nagyon gyakran még csak arra sem tudunk figyelmezni, hogy Te miképpen akarsz bennünket tanácsoddal ellátni, és miképpen akarsz bennünket talpra állítani, megerősíteni, hogy folytassuk a mi útunkat. De a Te nagy kegyelmed, a Te nagy szereteted, a Te irgalmad kísér bennünket. És bár nagyon jól tudjuk, hogy érdemtelenül érkeztünk a mai napon is, hiszen nagyon sok ember nem tud eljönni a Te színed elé betegség folyamán, nyomorúságok terhe alatt, olyan hatalmas súlyok hordozásában, ami alatt összerobbannak, és mi mégis itt vagyunk. És félretetted a terheket, amelyek vállainkra zuhantak volna, és meggyógyítottad a mi betegségünket, és megnyitottad a mi szívünket. Vajon van-e ennél nagyobb öröm és nagyobb boldogság, mint elmondani, Jézus, Te találkozni akarsz velünk. Krisztus, mi találkozni jöttünk a mai napon Te veled. Útunk ide vezetett azért, hogy ebben a hajlékban ott legyünk Te melletted, és Te ide jössz, érezzük szent lelked által. Azért, hogy ebben a találkozásban olyan csodát tapasztaljunk, amely egyedül Te melletted tapasztalható. És az életben utána bármi következhet. Lehetnek még nagyobb kihívások, fordulhatnak ellenünk emberek, akár a bűn, akár az ördög, a sátáni erők is támadhatnak, de ha Te mellettünk vagy, a Te védelmedben mindenre lesz elegendő erő. Köszönjük neked, Istenünk, hogy nem vetettél meg bennünket. És köszönjük, hogy a jelenlétünkkel nem csak azt próbáljuk fölfogni és elismerni, hogy Te a mi teremtő, megváltó és állandóan mellettünk lévő Istenünk vagy, hanem felismerjük azt, Te mindig jót akarsz az ember. Adjad a mai napon az örömöt, annak az örömnek a felismerését, hogy Te tényleg a mi Istenünk vagy. Mi megváltunk és szabadítunk. Az a belülről jövő állandóan elénk érkező Atya, aki soha nem akar elhagyni bennünket, hanem erősít és bátorít. Nagyon nagy örömöt szívül a mi szívünkben. És örülünk annak, hogy együtt lehetünk. A Te keresztény világod együtt imádkozhat, ebben a gyülekezetben is együtt imádkozhatunk, más felekezetűekkel is, mert valamennyien hiszük és tudjuk egyetlen egy Úr van, egyetlen egy Isten, akire néznünk. És bár lehet, hogy más ösvényen próbáljuk megközelíteni a Te országodat, de végül fel kell ismernünk, hogy az az ország egyetlen egy, a király és szék egyetlen egy helyen van, egyetlen egy úton haladunk fölfele, és egyetlen egy helyre érkezünk majd meg. Ez az öröm hasonlát a mai napon is, az együttlétünket. Erre kérünk Téged alázatos szívvel, Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök igaz Isten. Amen. Szeretett kedves testvéreim, hallgassuk meg Istennek igéjét, amely által keresse mi szívünket a mai napon, ugyanint az írva található, a János evangéliuma 4. fejezetének 6. versében. Olvasom Istennek igéjét, keresi a mi szívünket, a mai
mai együttlétünk alkalmán János evangéliuma 4. részének 6. vers alapján kérlek benneteket, hallgassátok meg alázatos szívvel, figyelő lélekkel. Ott volt Jákob forrása, Jézus akkor az úttól elfáradva leült a forrásnál. Jézus akkor az úttól elfáradva leült a forrásnál. Testvéreim, az ökumenikus imahét alkalmával ugye egy olyan csodálatos történetet kapunk ajándékba, amely arról szól, hogy Jézus Krisztus ott akar lenni az emberek életében, különösen azoknak az életében, akik úgy gondolják, hogy Isten távol van, az embertársak is távol maradnak, semmi sem sikerül, boldogtalanok vagyunk, örömtelenek vagyunk, és egy sor olyan teher, fájdalom van az életünkben, amit csak hordozni kell, amit belepásolni, amit már tényleg nem lehet, nem szabad tovább így folytatni, mert hát nem ilyen az emberi élet, és nem ezt próbáljuk elgondolni magunkról, és nem ezt próbáljuk az életről elképzelni. Igen, Jézus Krisztus megjelenik Samáriában, erről fogunk egész héten hallani. Megjelenik egy olyan helyen, ahol nagyon nagyok a kérdések. Először is társadalmi kérdések vannak, hiszen akkor, amikor Júda és Galilea között ez a beékelt tartomány a maga elkeseredésében, üldöztetésében, hátratételében, kollektív módon elkezd sóhajtozni azon, hogy az élet nagyon rossz, akkor annyira magára ismerhet az a világ, amely valamilyen formában kisebbségben él. És ugye, hogyha elkezdünk gondolkozni, hogy mi vajon hova vagyunk besorolva, hova tartozhatunk, akkor egyértelmű, hogy mi is a samáriaiak közé érezzük magunkat. Azért, mert azt mondjuk, hogy millió és millió dolog miatt vagyunk kisebbségben. És ugye kisebbségben vagyunk azért, mert országunkban a magyar nemzet igen kevés, és igen kicsi részben van jelen. Kisebbségben vagyunk azért, mert a protestáns ember az ugye ebben a hatalmas nagy ortodox világban kisebbségben van. És akkor sorolhatjuk tovább, hogy hol vagyunk kisebbségben, a családban esetleg, vagy éppenséggel a munkahelyen, ami van egyáltalán. És kisebbségben vagyunk egy sor más állapotban, amikor azt mondjuk, ez a kisebbség azzal jár, hogy mindig a legnehezebb helyekre. Mindig kilátástalanul, nehéz előrelépésekkel. És akkor, amikor én ezeket a dolgokat elmondom, akkor azért is teszem, testvérem, mert szeretnélek legyünk egy olyan lelki állapotba, amelyben szembesülsz a saját magad életének kihívásával. Nem feltétlenül nemzeti kisebbségre kell itt gondolni most. Nem feltétlenül felekezeti kisebbségre, hanem egész egyszerűen menj a lelked mélyén el addig, hogy hol érzed magad kicsinek. És amikor kicsinek érzed magad valahol, hol érzed magad kiszolgáltatva. Menj még közelebb egy kicsit a lelkedhez, le egészen mélyen, és amikor látod ezt a kiszolgáltatott kicsinséget, akkor vedd számba nehéz, tudom, rettenetes kihívás, hogy milyen fájdalmakat, milyen nyomorúságokat, milyen szenvedést hordozol, amiért olykor-olykor sír a szíved, olykor-olykor kifele nyúló könnyekkel, máskor csak befele elnyert indulatokkal. Közel kell mennünk az érzéseinkhez, a fájdalmas érzésekhez is. Közel kell éreznünk magunkat ahhoz az állapothoz, amit esetleg ott Samáriában sokan, de egészen bizonyos, hogy az az asszony, akivel majd Jézus Krisztus találkozni fog, az az asszony és a Samária átéreznek. És átérez Szilágynagyfaluban nagyon sok ember, és átéreznek a keresztények a mai nehéz kihívásokkal teli világban, és átérez ezen belül valóban az az ember, aki
családjában, akár egyéni életében nehéz küzdelmek között van. És itt én mondhatom a betegségeknek a jelenlétét, az is. És sorolhatom, hogy a koporsók mellett való megállásunk milyen nagy kihívásunk, az is. De tudjátok, testvérek, hogy a legfájdalmasabb, és mégis a legjobban gyötrő dolgok melyek, amelyek nem ilyen egyenesen, nem ilyen nyilvánvalóan jönnek és támadnak, hanem amelyek ott vannak alattomosan, amelyek ott vannak olyan módon, hogy lehet alig tudod megfogalmazni szavakban, olyan dolgok, amelyeket csak érzel, olykor csak ráérzel, olykor csak kellemetlen perceket vagy órákat okoz, ott van egy sor olyan dolog, ami jönti a te lelkedet. Bizony el kell mondani, az életnek nagyon sok jelensége van, amely ilyen terhet jelent. Vannak emberek, akik támadnak, és nem tudod miért, ugyanilyen terheket jelentenek. Vannak olyan kapcsolatok, amelyekben az ember belebonyolódik, és nem tudja, hogy hogyan lehetne rendezni, bár mindent megpróbál, és mégsem lehet eredményt elérni. Ezekben a helyzetekben egyszerre ott vagyunk, és nem vagyunk különben a samáriaiaktól. No jó, a samáriaiak is. Egészen bizonyos, hogy megérdemlik a sorsukat. Megérdemlik sok minden miatt. Kedves testvére, én nem akarok senkit sérteni, ezért inkább önmagam fele mutatok, és azt mondom, több mint valószínű, megérdemlem én magam is. De több mint valószínű, hogy az élet kihívásai azok nem azért érkeznek, mert csak úgy véletlenül rám találnak. És egészen bizonyos, hogy a problémák és a gondok, amelyek között nehezen tudok előre menni, nem biztos, hogy azért jönnek, mert éppenséggel csak úgy valamilyen szeszélynél fogva megkeresnek, hanem az ember rászokott szolgálni. Az ember kiszokta hívni a sorsat magára. Szembe kell nézni ezekkel a kettős dolgokkal. Magam is, és a környezetemben is vannak olyan gondok, amelyek feszültséget hoznak, amelyeket meg kell oldani. És bocsássátok meg nekem ezt a néhány perc szomorúság fele vívő gondolatot, mert egyébként alaptermészetem sem az elszomorodás és az elkeseredés, hanem éppen ellenkezőleg minden nyomorúságból való kiútkeresés, minden nyomorult betegségnek a meggyógyítása, minden ellehetetlenedett helyzetnek a rendezése azért, mert tudok valamit, ott, ahol megjelenik Jézus Krisztus, ott mindennek előbb-utóbb rendbe kell jönnie. Hoztál valamilyen fájdalmat, kisebbséget, olyan problémát, amelyben szenvedsz Krisztussal való találkozásodban, ezek a dolgok rendbe fognak jönni. Betegséggel érkeztél, Krisztus kezében van gyógyulás. Valamilyen gyászt hordozol, akár hónapokra, esztendőkre visszamenőleg, el lehet mondani, Isten meg fogja a gyászodat is gyógyítani azért, mert el fogja mondani, hogy az élet az ő kezében van, akkor a halál hol lehet? Az ember az ő tenyerén van, akkor akik elmentek előttünk, hol lehetnének? És Isten elkezdi megnyugtatni a szívünket és a lelkünket. És halljuk, hogy Jézus Krisztus közelít. Mert Jézus Krisztus közelíteni akar. Mai estén közelíteni akar a jelenlévők szívéhez. De merjünk nagyobbról álmodni és nagyobbról beszélni. Krisztus nem csak hozzánk közelít, bár direktre módon velünk találkozik, de közelíteni akar a családi hajlékainkhoz, ahonnan elérkeztünk. Családtagjainkhoz, akik otthon maradtak. De ott vannak a szomszédaink, ott vannak az ismerőseink, barátaink, akik között nagyon sokan azért nem jönnek, mert valamilyen módon nem jöhetnek, de vannak olyanok is, akik kész akarva nem jönnek, mert valamiért fáj nekik valami, és az Isten távol akarják tartani, és ennek a legkézenfekvőbb megoldása, amikor távol tartják a templomot, távol tartják a gyülekezetet, mert valami teher van a szívükben. Jézus oda is közelíteni akar. Onnan lehet tudni, hogy Jézus közelíteni akar, minden gátat félretéve,
hogy itt ebben a helyzetben, amikor elindult Júdából Galilea fele, bár mindenki más úgy tesz, hogy kikerül Samáriát, de nem kerüli Samáriát, sőt ellenkezőleg vállalja az utat. Pedig lehet, hogy az a néhány órával hosszabb út az könnyebb lenne, egészen biztos, hogy veszélytelenebb lenne. Több mint valószínű, hogy egy ilyen nagy kerülővel, amivel más úton békességesebb menne, több olyan emberrel találkozhatna, akikkel talán jobban el tudnánk tölteni az időt. De Jézus most nem azokat az embereket keresi, akikkel jobban el lehet tölteni az időt, akik boldogok, akiknek minden megvan, akik talán még jó tanácssal is tudnak Jézushoz fordulni, vagy az útját könnyebbé tenni, hanem éppen ellenkezőleg azokat keresi, akikkel most ő akar segíteni. Azokkal akar találkozni, akiknek az életébe ő akar közeljönni. És a mai estén Jézus Krisztus, vagy a mai estén is Jézus Krisztus közel akar jönni hozzánk. Először úgy jön közel hozzánk, hogy elmondja, vállalja a te utadat. Azért, mert ő azon az úton halad, ahol neked is ott kell lenned. Tudjátok, testvérek, rengeteg út van körülöttünk. Vannak földutak, vannak mesdjék és ösvények. Manapság vannak már autópályák, ilyen-olyan szélességű, annyi és annyi sávú. Olyan utak, amelyekről az ember álmodni sem tud, vagy olyan utak, amelyeket ha lát a televízióban, akkor egész egyszerűen megdöbben, hogyan lehet azokon közlekedni, hogyan lehet azon tájékozódni. De lehet millióféle út. Jézus csak egyetlen egy úton van. És a millió út ott lehet körülöttünk, és kipróbálhatjuk, de egyet tudni kell. Az az út, amiről a mai napon szó van, az nem a milliónak az útja, hanem annak az egynek a millió közül. Mert azon Jézus ott van. De akkor, amikor azt kérdezed, de hol van mégis a millió közül az az egyetlen egy, ami a Jézus útja, akkor én azt mondom, ott, ahol ő elkezd beszélni arról, hogy mit találsz azon az úton. Itt Jákob útjáról van szó. Somáriák nagyon jól tudják, sőt a hitű zsidók is nagyon jól tudják. Jákob útja ebben az esetben azt jelenti vissza a múlthoz, az ősökhöz. És sorakoznak az apák, a nagyapák, a dédnagyapák. Sorakoznak emlékezetembe azok, akik itt ültek ezekben a falukban 50, 100, 200 esztendővel ezelőtt, vagy az előbb még korábban. Igen, a gondolatodat visszaviszi oda. Abban a családban, amelyből származol, és abban a családban, amelyből származol, rámutat arra, hogy én már akkor ott voltam. Minek köszönhetik előteitek az életeteknek? És ti minek köszönhetitek a sajátotoknak? Hanem annak, hogy az Isten ott volt az életünkben. Az egy másik kérdés, hogy olykor figyelmetlenek voltunk. Olykor azt gondoltuk, hogy az Isten minden mással foglalkozik, csak velünk nem foglalkozik. Az más kérdés, hogy olykor voltak olyan kísértő gondolataink, hogy talán az Úr elkerül bennünket, és Isten nem foglalkozik éppen azzal a kérdéssel, amit oda teszek elé. Imádságomban szoktam nagyon sokszor zörgetni, követelni, mert még ez hiányzik. Az nagyon hiányzik az életemből. Nem tudom, miért nem akarja az Úristen megvalósítani azt, amit én álmodok. Miért nem adja azt, amit én megrendelek tőle. És ő visszavisz most lélekbe ahhoz a úthoz, Jákob útjához, amely minden, de mindent megmagyaráz, amikor én elkezdek arról gondolkodni, de hol van az én Istenem? Vagy a mai estén, amikor rám bíztátok az ige életés szolgálatát, hogyan mondjam el nektek, hol van az Istenetek? És én ebben a útban, Jákob útjában azt fedezem fel, és ezt mondom magamnak, és mondom nektek, kedves
imádkozásra összegyülekezett közösség, ebben a Jákób útjában, hogy csodálatosan szemlélteti Isten azt, hogy ott volt időben, és ott van térben, ahol az ember jár. Ott van azon az úton, ahol lennünk kell. Milyen ez az út? Felolvasott ígében azt halljuk, hogy egy olyan út, amelyen Jézus Krisztus elfáradt. Elfáradt Jézus Krisztus. Ugye kimondani is fájdalmas, hát milyen Istenünk van nekünk? Fáradékony Istenünk van. Hogyha ennyire fáradékony, akkor lehet, hogy megbetegedő Istenünk van. Ha meg elfáradt és megbetegedett, akkor meghaló Istenünk is van. És eljutnak a filozófusok addig, hogy elkezdenek azon gondolkodni, hogy tényleg milyen lehet ez az Isten, és eljutnak addig, hogy ezt az Urat félre lehet tenni, erről az Úrról tücskött bogarat lehet mondani, ezt az Istent egész egyszerűen ki lehet hagyni az életből. Nem, mi nagyon jól tudjuk, Krisztus azért hárad el, mert el akarja mondani, hogy nagyon együtt van, nagyon együtt érez, nagyon együtt gondolkozik az emberrel, aki Samáriában él, aki a szilágyságban él, aki szerte ebben a világban bárhol, akár éjszakon, akár délen járunk, az emberrel együtt akar járni. Látunk mi már éhező Jézus Krisztus. Ugye láttunk mi már síró Jézus Krisztus. Láttunk mi már kalásztépő Jézus Krisztus. Azért, mert amikor a bánatosokkal együtt kellett érezni, akkor sírva fakadt. Amikor éhező emberek között járt, akkor kalásztépe. És amikor elkeseredett ember, aki nem tudta megtalálni az útját, és tévegett, akkor egész egyszerűen odajött közel hozzá, azért, hogy úton, vagy éppen a tengeren, a mély vizek felett járni tudó Krisztus mutatni tudja az övének, ami járni kell. De megfárad ez a Krisztus, tudjátok miért? Azért, hogy egyszerre csak szembesülj te magad is a te saját magad megfáradásával. Kedves testvérem, pihenve érkeztél a mai napon. Én tudom azt, hogy lódottunk, futottunk együtt, végeztük a mindennapi feladatunkat, és akár csak a ház körül való cselekedeteinkben mennyire bele lehet fáradni, és akiknek el kell menni otthonaiktól távol jönnek, és hótfáradtak vagyunk, és majd belehalunk a fáradt életünkbe, és alig tudunk egyről a kettőre jutni, és holnap reggel figyeld meg, fáradtabban fogsz ébredni, mint ahogy ma este lehajtod a fejed, és mennyi panasszal telve tudunk lenni. Igen, én sem szoktam felejteni fáradtságainknak idején, hogy volt valaki, aki elfáradt az úton, Jákób útjánál, és ez a valaki nem akárki, mint az én Krisztusom, aki közel akar jönni. És éppen az ő fáradtságán keresztül el akarja mondani, én ismerem a te fáradtságodat, én tudom, mit jelent úton lenni, és én nagyon jól tudom, mit jelent ezen az úton erőt befektetni, erőt elveszíteni, energiát hívni, de ugyanakkor egy adott pillanatban arra gondolni, hogy ez az energia nincs, mert csak a nincs van mondjuk a mai világban, a 21. században, mert csak a hiányaink vannak, mert csak az van, amit az ember nagyon kénykeselvesen éppenséggel összehúzódhat valahogy magában. Bizony Jézus Krisztus megfárad. Megfárad, hogy érez, hogy valaki együtt fárad veled. Hát a mai világban már nagyon nehéz arra gondolni, és nagyon kevés a vigasztalás benne, ha azt látom, hogy a mellettem lévő együtt szolgáló ember megfárad. Bennünket nagyon nehezen vigasztal már az, hogy mások is fáradoznak, pedig van benne nagyon sok jó vitás. Nagyon gyakran elfeledkezünk arról, hogy hitves társunk megfáradása is egy olyan fajta együttfáradás, amely együtt való pihenésben kellene, mert megint újból összeszedett elővé váljon. Gondoljátok testvéreim, hogy az egyházban nem így van.
Nagyon gyakran sajnos nem tudunk úgy egymás mellé állni, úgy egymás gyülekezete, vagy a másik gyülekezet problémáiba beleolvadni, hogy a másik elfáradása tudja és érezze azt, hogy igen, van olyan mellette, aki bár fárad, de fáradozik azért, hogy a másiknak is jobb legyen. Milyen érdekes dolog. Az ember elfárad és panaszkodik, hogy mennyire nehéz az életem, és mennyire kilátástalan a talpállásom. És egy adott pillanatban nem gondolok arra, de hiszen Jézus Krisztus segíteni akar a másik emberen is. És hányszor jut el úgy az ember addig, hogy én nem kaptam meg a segítséget, akkor csak magammal foglalkozok, és én sem akarok már segítséget nyújtani. Bizony a mai világban a tudós emberek is eljutnak, a hitetleneket idézem most, hogy rádöbbennek arra, hogy a mi világunknak az egyik legnagyobb problémája, hogy nincs együttérzés, együtt gondolkozással együtt, és kiveszett valahol közülünk pedig sokan vagyunk, és sokan erősek is vagyunk, az az úgynevezett cementáló erő, amely bennünket egymás mellé állítanak. És az egymás mellé állításban pedig úgy erősítenek, hogy egymás bátorítására, egymás javára tudnánk szolgálni. De Jézus megérkezik fáradtan ezen az úton, hogy megmutassa számunkra az utat, és a magunk fáradtságával szembesítsen. Könnyű lenne most azt mondani, látjátok testvérek, Jézus is elfáradt, mi is elfáradtunk, üljünk le, próbáljunk meg közösen valahogy kipihenni fáradalmainkat, és valahogy összeszedni magunkat. Mi valamit nagyon jól tudunk azonban. Mégpedig azt nagyon jól tudjuk, hogy egyetlen szóra nem fogunk kipihenni. Még felülről jövő parancsra sem fogunk kipihenni, és egymás bátorításával sem tudjuk kipihenni, de feltétlenül nem tudjuk összeszedni a szükséges erőt arra, hogy új bátorsággal, új lendülettel és erővel induljunk neki a feladatainknak. Tudjátok, miért van annyi nyomorult ember ebben a világban? Tudjátok, miért szédelegnek istentelenül emberek, és jutnak el egy olyan helyzetben, amikor már se út, se hajlék, se mindennapi betelő falat. Tudjátok, hogy miért törik össze annyi család, és nem találják az emberek meg azt az egyensúlyt, amit pedig meg kellene találni. Azért, mert azt érzik, és azt tapasztalják, hogy már semmire nincsen erő. Mert már nincsen útunk, mert már nincsen forralunk. Igen, de a Krisztussal találkozó ember, és figyelem itt a Krisztus érkezését látó, és a Krisztus érkezéséhez csatlakozó embernek a találkozásában van egy csoda. És higgyétek el, csak ebben van a csoda. Amikor ő jön és én megyek, és ebben a találkozásban, a Jézussal való találkozásban valami megváltozik csodással. Mert bárkivel találkozhatsz ebben a világban. Nagyon sokszor, sok alkalommal csak hazug bátorító szót hallasz. Olyan szavakat, amelyekben lehet, hogy vannak szépségek, és lehet, hogy van valami, ami megüdíti a lelkedet, ideig, óráig, csak pár percig. De hogy gyökeres változást hozzon, az csak Krisztusban. És erről akar szólni. Ezen a héten az az ig, amely keresi nem csak a református embernek, hanem a többi felekezet hozzánk csatlakozó, vagy a mi hozzájuk való csatlakozásunkban is azt a gondolatot, amely el akarja mondani, Nósza, itt van a lehetőség megint. Isten nem nézte vétkeinket és bűneinket, nem nézte a millió utat, amit választottunk, ahelyett, hogy ezt az egyetlen egy útat választottuk volna, megint meghív bennünket, hogy azon az úton, amelyen ő elfáradt, azon az úton, amelyet ő vállal, azon az úton fáradj el, és azt az útat vállal el. Nagyon jól tudom, testvéreim, lehet, hogy kicsit fájó szívvel néztek rá, hogy mit akar ez az igehirdető itt, hogy arról beszél, hogy
ezen az úton fáradjunk el. Hát nem azért jöttünk, hogy felüljünk. Hát nem azért jöttünk, hogy megpihenjünk. Hát nem azért jöttünk, hogy erőnket összeszedjük, és úgy menjünk tovább, hogy ez az összeszedett erő elegendő legyen mindenre, amiről az előbb beszéltem, minden kihívásra. De azért jöttünk. De hidd el, testvérem, ahhoz, hogy tényleg gyűlni tudjon az erő. Ahhoz, hogy valóban erősen tud látni az előtted való cél előtt, keményen bele kell fáradni az életbe. Belefáradni a bűnbe. Belefáradni abba, ami eddig visszahúzott. Belefáradni minden olyan elpocsékolt lehetőségbe, amit az ember látott és megpróbált, kipróbált, és még nem jött rá arra, hogy ott kellene hagyni azokat a dolgokat, mert nem visz előre, és az nem az embernek a célja, és az nem az embernek a holnapja. Mibe kell belefáradni? Én magamnak tudom föltenni a kérdést. És amikor fölteszem a kérdést, akkor felsorolhatatlanul sok dolog jut eszembe, mennyi mindenben nem fáradtam még bele. Mert még reménykedek mindig valamilyen fajta furcsa emberi tartalékba, mert még mindig álmodozom arról, talán önmagam erejétől talpra tudok állni, mert még reménykedek abba, hogy lehet. Hát miért ne lehetne, mert még erős vagyok, és még úgy érzem, hogy nagyon sok minden bízott rám az Isten, hogy önerőből majd megváltoztatom magam, és talán még néhány ember, itt elsősorban családomra szoktam gondolni az életét, mert hát valahol úgy gondolom, hogy ez az én feladatom. Nem, ez a feladat, felolvasott ige ilyenfajta kimenekvésekre, ilyenfajta magyarázatokra nem ad alkalmat. Krisztus elfáradt, el akarja mondani, hogy nekem is el kell fáradnom. Krisztus elmondja, hogy ebben a fáradtságban, amikor megmutatja az én fáradtságomat, akkor éppen azt akarja megmutatni, hogy le lehet ülni, ki lehet pihenni a dolgokat, de háttérbe kell hagyni mindazt, ami nem kell, mert nem tartós, és össze lehet szedni önmagunk erejét mind arra, ami előttünk van. Mégpedig azon az úton, amelyet Jézus Krisztus szab meg a mi számunkra. Kedves testvéreim, kicsit menjünk még mélyebbre. Mert ez a felolvasott ige azonban csak egyetlen egy kis beszámoló mondatocska, de ebben a mondatban annyi szimbolikus dolgot fogalmaz meg, amire nekünk azért nagyon-nagyon oda kell figyelni ahhoz, hogy itt most a mai napon ne csak feltárjunk problémákat saját életünkről és életünkről, hanem megtaláljuk a saját életünkre vonatkozó gyógyító gondolatokat, mellénk álló, bennünket bíztató mondatokat, mert az imádság órája éppen abban csodálatos és éppen azért nagyszerű, mert úgy enged bennünket tovább haladni az életúton, hogy azt mondjuk, igen, szembesültem a gondokkal, de szembesültem azzal is, hogy lehet ezektől a gondoktól megszabadulni, és a felszabadult ember hogyan tud tovább indulni és tovább menni, mert hidd el, testvér, hogy abban van az öröm, és ahol te megtalálod az örömöt, ahol felfedezed a boldogság útját, akkor elmondod, mert elmondhatod, nem csak önmagadnak, hanem embertársaimnak, a közvetlen közeledben és még távolabbra is, hogy az Isten így vette tenyerét az életedet, így akar megsegíteni, és így akarta az életedet helyes útra vinni. Igen, még mélyebben ez az út, ami Jézus Krisztus ott van, az az út, amire felhívja a figyelmedet a mai napon, hogy ott kell lenned. Mi az az út, ahol ott van a Jézusi út, és ott van Jézus maga, és ott kell légy te is, hogy találkozz. Az Új Szövetséget olvassuk, akkor észrevehetjük, hogy Jézus Krisztus maga is, de az apostolok is gyakran beszélnek az útról. És most felejtsük el az ösvényeket, a földutakat és az autópályákat, hanem beszéljünk arról az útról, ami az élet folytatását jelenti. Mert most mindegy, hogy milyen úton élkeztünk.
élet, amiben vagyunk, olykor gyönyörű, élhető, gyönyörűséges, amiben dicsekedhetünk. Máskor rengeteg elrejteni való van benne, és nagyon sokszor nem is szívesen beszélünk arról, hogy mik történnek velünk, és milyen helyzetbe sodródunk. Ő most ebben a helyzetben erről az útról kezd el beszélni. Ezen az úton akar mellé állni. Az élet folytatásában, a vállalt útban, abban az útban, amikor elmondom az előbb emlegetett mondatommal, hogy kihalt ebből a világból az összefogás, és kihalt az a cementáló erő, ami összetart bennünket, hogy rádöbbenj arra, de visszajöhet, hogy a te és a társaid, és a gyülekezet, és együtt sokan, és egyre többen, és nem nézve, hogy milyen jel van a templomtornyán, és nem nézve, hogy ki milyen felekezethez tartozik, hanem együtt gondolkodva tud rádöbbenni arra, hogy Jézus ezt az életmagatartást, ezt az életutat, ezt a vállalható életet akarja megszentelni. Csodálatos dolog, testvéreim, amikor Isten ráállít bennünket erre az útra, és azt mondja, hogy találkozásod van. És nem tudom, hogy a mai napon, holnap után, ezen az ökumenikus istentiszteleten milyen találkozásra vársz. De egyet nagyon jól tudok magamból megint kiindulva. Találkozásra szükségünk van. Azért, mert akkor, amikor arról beszélünk, hogyan lehet megváltoztatni valamit, hogyan lehet jó irányba fordítani valamit, akkor Isten el akarja mondani, mikor Jézus Krisztus felfordítja a mi figyelmünket, lám benne megtalálhatod ezt a megváltoztatót. Megtalálhatod azt az Istent, aki oda akar melléd állni, és ott akar veled együtt lenni. Amikor felolvasod rövid mondatocskát, olvasod, akkor azt is látom, hogy Jézus Krisztus egyszerű megoldást is fölmutat. Mert mi történik a megfáradó Krisztussal? Egész egyszerűen oda ül a kút mellé. Jézus Krisztus leül. Egészen bizonyos vagyok benne, testvéreim, hogy emlékeztek olyan helyzetre, amikor Jézus ül. Igen, az Atya jobbján ül, ahogy az apostoli hitvallásban mondjuk. De emlékeztek arra is, hogy van valaki, aki ezt az ülő Krisztust mégis árba látja. Az apostolok cselekedeteiben István vértanú azt mondja, és én látom hány az én Krisztusomat. Mi is történik ezen a helyen? Itt Jákób útjánál. Itt akkor, amikor visszamehetünk egy kicsit a múltba, egy kicsit belemerítkezhetünk az életünkbe, sőt, jó mélyen beleáshatjuk magunkat a problémák között. Találkozunk most már az úton az ülő Krisztussal is. És láthatjuk az Atya jobbján, az ítéletre kész Krisztus, a felmentő bíró. De látjuk azt, aki nem csak ül, mert nagyon könnyen el tudjuk gondolni azt, hogy és karba teszi a kezét, és nagyon tehetetlenül néz le erre a világra, és nem tesz semmit, mert nem van. Hanem csatlakozunk gondolatban ahhoz az Istvánhoz, aki ezt az ülő Krisztust mégis állva látja. Az elinduló Krisztus. Aki most nem Jákób útjától kipihenve földi fáradalmait, hanem a mennyből kezd el indulni azért, hogy mennyből jövő erővel, amin már földi fáradtság nem fog majd semmilyen formában erőt venni, vagy erőtelenséget adni, hanem mennyei erővel fogja az övé átölelni. Mennyiszer szoktuk mondani, amikor a gyülekezetben együtt vagyunk, érezzük a Szentlélek közösségét. Érezzük a Szentlélek közelségét is. Érezzük azt, hogy valami történik itt ilyenkor velünk, amikor emlegetjük az Istent, Jézus Krisztust, a Szent Lelket, érezzük, hogy valami csoda kezd el működni. No, ez a csoda kezd el működni. Eljövök és eljöttél, megfárad
egész nap, lehet csak annyi reménységgel, hogy leülünk, és hogyha más nem, akkor egyetlen egy óra alkalmas lesz arra, hogy kifújjuk magunkat, egy kicsit megpihentessük fáradt csontjainkat, és valami történik velünk. Valaki elkezdi mondani, tudom a te fáradtságodat. Valaki elkezdi mondani, de én oda akarok ülni mellé. Valaki elkezdi megérezhetni, nem csak mellé ülök, hanem én melléd állok azért, hogy ne csak azt vedd észre, hogy együtt akarok lenni, hanem ha kell, akkor helyetted akarom tenni a dolgokat. Ha kell, kipótoljam azt, ami hiányzik belőle, ha kell, akkor én magam mutassam meg azt, hogy mit kellene, vagy mit tudna az ember tenni, de nem tudja nélkülem. De fogja tudni velem együtt. Tudjátok ennek az estének mi a csodája, testvéreim? Az, hogy egész egyszerűen megérkezünk a magunk fáradtságával, várakozásával, elgondoljuk azt, hogy Isten megint mond nekünk néhány szép szót, néhány szép gondolatot, és amikor ez a reménységünk beteljesedik, mert miért ne teljesedne be, akkor teljesedik egy másik reménység is. Nem csak a szavak jönnek és gyógyítanak, hanem Isten cselekedete. Láthatatlan erő és energia, de mégis oda akar a te szívedbe költözni. És ezzel a szívbéli erővel akar téged innen ebből a templomból hazaengedni. És amikor otthon vagy, nem csak azt akarja elmondani, hogy a mai estédet valamivel szebbé akarja tenni, hanem figyeld meg, hogyan fogja te holnap reggeledet. Mert a hétköznapokat is ünnepé akarja tenni, és ünnep az, amikor Krisztus ott van a hétköznapokban, és a megfáradásodat is elővé akarja változtatni, és az elkeseredésedet meg akarja változtatni, és a betegségedet meg fogja gyógyítani, és a gyászodat egészen bizonyos, hogy magára fogja venni, és mindenről, de mindenről meg fog tudni győzni, hogy mindent meg lehet változtatni, ami rossz, ami kellemetlen, ami nem kell neked. Ugye, milyen jó lenne, hogyha valamennyien azzal a hittel tudnánk tovább menni. Krisztus tenyerén már most elkezdődött ez a változás. Ugye, milyen jó lenne vállalni azt a házi feladatot, hogy elmenni oda, mert ismeritek jól azokat, akik ott vannak a közeletekben, és a legnagyobb fájdalomban, és a legnagyobb szükségben élnek, akiknek a legerőteljesebben kellene érezni ezeket a dolgokat. Na, oda lehet menni. Igen, azokhoz, akik a mai napon nem jöttek közelebb. És ezeknek az embereknek el lehet mondani, mert amikor odaülök mellé, mert amikor elkezdek arról az értem és álló és mozduló Krisztusról beszélni, az az ember is, aki erre vár, aki ezt akarja, elkezdi lassan, de nagyon biztosan az érte mozduló Krisztust is látni. Ez a mi reménységünk. Ez a mi ajándékunk, testvéreim. És onnantól kezdve várhatjuk, hogy Jézus megszólítson és megkérdezze, hogy vajon van-e nekem valami, amit neki adhatok. Ugye majd a samáriai asszonytól fogja kérdezni, hogy van-e vajon vized. Tudsz-e nekem adni, hogy a szomjúságomat valamilyen formában eloltsam. És ez az asszony, vagy aki még nem ért semmit, mint ahogy olykor én sem értek minden, egész egyszerűen találkozik azzal, de hát én adhatok neked. És Jézus még csak meg sem várva azt, hogy az asszony valamit is tegyen, már is megérkéli neki az élő vizet. Neked megígérjük ezen a héten az élő vizet. Csak ezen az úton most járni kell, most várni kell a mellévő Krisztus, járnod kell és oda kell ülnöd neked is, nem csak Krisztus mellé, hanem embertársaid mellé. És akkor innentől kezdve elkezdődik egy olyan csodás folyamat, amelyből csak áldás, és újból áldás, és rengeteg öröm, és rengeteg erő származik. Adja az Úristen, hogy ez az erő valamennyi élegen.
Hála te szívedelmek, köszönjük, jó Úr! Közel jöttél hozzánk, kerested a mi szívünket, és hiszük azt, hogy meg is találtad, igaz, hogy le kell vallanunk, különböző érzésekkel fogadjuk. Vagyunk olyanok, akik elmondhatjuk, már is látjuk, hogy értünk mozduló Krisztust, aki jön a mi útunkon, aki vállalja az utat, de vállal bennünket is, és ez nagyon nagy öröm. De egészen bizonyos vannak olyan emberek, akik a mai estén arról fognak kérdezősködni, vajon az én elrontott életem vállalható-e? Vajon vállalhatsz-e Krisztus bennünket, amikor mi nem minden embert tudunk vállalni az életünkben? Vajon vállalsz-e bennünket, akik lehet, hogy nagyon sok erővel próbálunk előre haladni, de olykor annyira bele tudunk fáradni az élet sodrába. Nagyon gyakran a legegyszerűbb dolgokba belefáradunk. Nagyon gyakran alig van erőnk, akár reggel elkezdve a mindennapi munkát. De hányszor belefáradunk abba, mi, akik a gyülekezethez közel vagyunk, a gyülekezet építésébe, az emberek vigasztalásába, és azoknak az embereknek a reménykeltésébe, akik nagyon elszomorodottan, félelemmel és szorongva élik a maguk életét. Urunk, azért is mondjuk el, mert tudjuk, hogy Te hallani akarod a mi ajkunkról ezeket a beismerő gondolatokat. Nem, mint hogyha nem ismernél bennünket, minden lépésünkben, minden cselekedetünkben, nem, mint hogyha nem ismernéd a mi gondolatainkat, amit hordozunk, hanem azért, mert akarod ismerni azt, amiképpen mi magunkat ismerjük, és magunkról meg tudjuk fogalmazni, megismerni, és az életünket megismert jelenségeket. Köszönjük Istenünk, hogy elviszel lelkünkben olyan mélységig, ahol tényleg elkezdődhet a gyógyulás. Tehát nem felszínes gyógyulásra van nekünk szükségünk. Nem néhány olyan gondolatra, amit egymásnak elmondunk bíztatásként, annyi bíztatás van. Nem együttérzés csupán csak, amit azért fogalmazunk meg, mert eszünkbe nem jut más, hanem az a mély találkozás, amely először is veled jön létre, és a veled való találkozásból származik az a másik találkozás, amikor veled, Krisztus, együtt találkozunk az embertársal. Be kell vallanunk, Urunk, hogy mi vágyunk ezekre a találkozásokra, de vannak emberek, akikkel nem tudunk találkozni, nem akarunk találkozni, mert úgy gondoljuk, hogy azok az emberek nem hozzánk valóak. Pedig ha mélyebben magunkban nézünk, akkor mi sem vagyunk mások, mi sem vagyunk jobbak, mi sem vagyunk szentebbek, de milyen jó, mikor belegondolunk abba, hogy te az ember mellé állítod és testvéré tudod tenni. Köszönjük, hogy arra tanítasz bennünket ezekkel az alkalmakkal, az ökumenikus találkozásokban, hogy megtiszteljük egymást, a másik felekezetet. De köszönjük Istenünk, hogy nem csupán csak azt ismerjük ilyenkor fel, hogy felületes tisztelet, egy esztendőben néhány napra közelebb vagyunk egymáshoz, hanem azokon a napokon, amikor eddig nem voltunk egymás mellett. Akkor is tudjuk összekulcsolni a mi kezünket és imádkozni másokért, más felekezetért, sőt más nyelven beszélőkért. Ebben a világban nagyon nagy szükségünk van arra, hogy egymásért imádkozzunk. Hogy az utakon találkozni tudjunk. Hogy a testvér mellé oda tudjunk állni. Hogy az elfáradásunkban Jézus Krisztus, aki annak idején elfáradt, de ugyanakkor az örök megpihenést és az örök erővel való megáldatást mutatja meg az embernek, hogy vele tudjunk találkozni. Köszönjük neked, Istenünk, hogy akkor, amikor szembesültünk életünk problémáival, kérdéseivel, útkereszteződéseknél álltunk meg pillanatra magunk történetében, mindig felfedeztük azt, hogy te hogyan szeretsz bennünket. Adjad ennek a gyülekezetnek, és adjad az imádkozó gyülekezeteknek mindenhol ebben a világban, hogy így tudjanak rád nézni. Így várják a találkozást. Így várják a kútoknál való megpihenést. Így várják azt, hogy Jézus Krisztussal együtt tudjunk haladni. Jó nekünk itt ezen a helyen.
ajtók mögött. Jó nekünk veled együtt lenni. Tarts meg bennünket. Ezért a gyülekezetért imádkozunk, minden tagjáért, kivétel nélkül. A gyülekezet tagjai között a presbiterekért, lelkipásztorért, családokért, és mindazokért, Urunk, akik tudjuk, nagyon jól tudjuk, hogy a mi imádságunkat meghallgatunk. Mert nem csak önmagunkért imádkozunk, hanem ezért a bűnös világért imádkozunk. Ezért a nagyon sokszor önmagáról megfeledkezett Anyaszent Egyházról imádkozunk. És imádkozunk azért, Istenünk, hogy valóban szentebbek tudjunk lenni, hogy jó példát tudjunk mutatni a még egyházkerülők előtt, a még az Istent káromlók előtt, még azok előtt, akik Jézus Krisztusról hallani sem akarnak. Pedig mi már nagyon jól tudjuk, enélkül nincs élet, enélkül nincs boldogság. Jöjj közel hozzánk, és ne csak a hangos imádságot hallgass meg, hanem hallgass meg a mi csendes imádságunkat, Istenünk, amit csak neked mondunk el. Azért, mert lehet, hogy szavaink sincsenek, és lehet, hogy hangosan sem mernénk kimondani egy-két gondolatot, ami szívünkben van. De te olvasol a lélekből, de te olvasol a mi szívünkben, és ezt is megköszönjük te neked. Köszönjük a találkozásokat, köszönjük a továbbmenés lehetőségét, és köszönjük azt, hogy a te áldásodat közvetíthetjük szerte ebben a világban, ahol megfordulunk. Jöjj, hallgass meg a mi csendes és hangos imádságainkat is egyaránt. Atya, Fiú, Szent Lélek, teljes szent három